Sziasztok! Egy korábbi adásban már láthatatok egy Seiko teknőst, de ma egyenesen a teknősök királyát hoztam el nektek, ami több szempontból is különleges. Nézzétek csak! Nézzük is akkor ezt a király teknőst, hogy miben is különbözik az elődjétől. Amiben nem különbözik, az maga a tok, ugyanis ugyanúgy 45 mm széles tokot kapunk, 13,2 mm vastag és 46,8 mm a tokfülek távolsága, illetve a tokfülek szélessége 22 mm, tehát 22 mm széles szíjakkal, csatokkal tudjátok használni. Ennek az órának egyébként meg a különlegessége, hogy ezt egy gyári Seiko fém csattal kaptam, úgyhogy hiányzott belőle a sötétkék szilikon szíj, amivel gyárilag adják az órát, de őszintén szólva nekem így sokkal jobban tetszik. Na, de akkor mi a különbség, kérdezhetnétek? Ugye nyilván a számlap, hiszen ez egy új Save the Ocean-os számlap, de alapvetően még változtattak a lünetta szélén is. Ha megnézitek, akkor ez egy ilyen kézigránátra hajazó mintázatot mutat, és amitől igazán király lesz ez a teknős, amiért a rajongók már nagyon-nagyon régóta panaszkodtak a Seikónak, hogy miért nem lehet ezt az órát kerámia betétes lünettával és zafírüveggel forgalomba hozni, és a Seiko hallgatott rájuk, és kihozta, és ettől király ez a teknős, hogy kapott egy fekete, fényes felületű kerámia betétet, a lünetta, illetve megkapta a sík zafírüveget, és sajnos el kell, hogy mondjam, hogy a legnagyobb szívfájdalmamra kapott a zafírüvegre egy küklopszot, vagyis dátumnagyítót. Ezt sokan szeretik, nem szeretik, igazából megosztanak a vélemények, én abba a táborba tartozok, aki azt mondja, hogy inkább nem. Ugyanis a probléma az vele, hogy gyűjti a port maga köré, és állandóan takarítanod kell az órát, mert egész nap ott gyűlik a por a küklopsz széleinél. Illetve nagyítás szempontjából szerintem nem ad hozzá sokat, és nem is annyira szép a dátum ablak kivágása, hogy ezt én nagyítgatnám, de a Seiko valamiért azt gondolta, hogy ettől sokkal menőbb lesz és prémiumabb lesz az óra. Én nem osztom a véleményüket, úgyhogy ezért is van az, hogy ez az óra kapott egy domború zafírüveget, amint láthatjátok is, van egy ilyen kék tükröződésmentes bevonat a belső felén, és szerintem így lesz igazán király ez a teknős, ugyanis a domború zafírüveg nem tükröződik úgy be a napon, mint a sík zafír, illetve sokkal jobban látható a számlap, nem zavarja a küklopsz a teljes képet, és igazából ez a számlap ez nagyon-nagyon szép, úgyhogy én azt mondanám, hogy kiemelném azzal, hogy az egészet látni lehet, nem pedig elcsúfítanám, hogy úgy mondjam, egy küklopsszal, de hát nyilván ez az én véleményem, a gyártó ezt máshogy látja, és akkor nézzük is meg a számlapot, mert ez egy fantasztikus számlap, ugyanis a széleinél a lünetta felől sötét, és ahogy megyünk befelé, számlap közepe felé, úgy egyre világosodik ki, de nagyon-nagyon matt és visszafogott kék színben pompázik, és ha alul az alsó felén nézitek, akkor ott láthatjátok a mantarájákat, teljesen úgy néz ki, mint hogyha a tenger mélyéről jönnének föl ezek a ráják, nem mindig látszik, viszont ha a fény úgy esik a számlapra, akkor látszik. Egyébként meg, hogyha forgatjátok, akkor láthattok egy textúrát a számlapon, ami szerintem a víz fodrozódását imitálja, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon szépre sikerült számlap szerintem, megkapta a tipikus teknősös indexeket és mutatókat, rengeteg lumfestést kapott, mind az index, mind a mutatók, úgyhogy ez is nagyon-nagyon szépen világít a sötétben. A lünetta betéten is láthattok egy lum pöttyöt, az szintén világít a sötétben. Sajnos a számozások és az egyéb jelölések nem világítanak a lünettán, ami szerintem egy kihagyott zicser, mert hogy nagyon-nagyon jól nézett volna ki, de hát majd talán legközelebb. Úgyhogy alapvetően ezért lenne ő egy király teknős, mert zafír és kerámia anyagokkal dolgozik a gyártó, és ettől iszonyatosan robosztus és ellenálló lesz mindenféle külső behatásnak, ugyanis a kerámia is egy baromi kemény anyag, illetve a zafírüveg is nagyon-nagyon ellenálló, tehát azt mondom, hogy aki megveszi ezt az órát, az igazán használhatja szinte bármilyen extrém körülmények között, ugyanis nem fog csalódást okozni, mert az óra bírni fogja, és valószínűleg karc nélkül meg fogja úszni a sok-sok kalandot.
Ugyanúgy a 4x36-os szerkezet van benne, mint az elődjében. Ez egyébként megmértem, nagyon-nagyon pontos, plusz 2 másodpercet siet naponta, úgyhogy ez egy fantasztikusan jól beállított szerkezet. Ebben a példányban ugye 42 óra járástartalékkal bír, automata felhúzós szerkezet, másodperc csoppal, tehát beállíthatjuk pontosan az órát, és pontosan is fog működni. Menetes koronával, szintén ugyanaz a korona, mint az elődjénél, ez nem változott semmit, 200 méterig vízálló az óra szintén, mint az elődjénél. Így azt mondom nektek, hogy ez a teknős, ez így nagyon-nagyon szép, és talán az egyik legszebb teknős. Ezzel a számlappal, visszafogott is, akár egy farmerrel, de egy picit elegánsabb öltözettel is teljesen jó, viszont ingúj alá nem fog becsúszni nyilván, hiszen ez egy nagyon markáns, nagyon magas és vastag óra, illetve elég nehéz is, tehát van jelenléte. Szintén ami a teknősökre jellemző, ugye, hogy kis csuklón is jól mutat, ezt szintén hozza, hiszen a tok nem változott, úgyhogy fel is veszem nektek az én 18 centis csuklómon, így néz ki ezzel a domború zafír üveggel, meg szerintem iszonyatosan fantasztikusan kijön a számlap. Annyira jól néz ki, hogy nem zavarja semmi, és telibe látod ezt a sötétkékes, feketés számlapot a rájákkal, és zseniális, azt mondom, hogy ez csillagos ötös. Egyetlen egy dolgot mondanék még, hogy amikor a sima lapos zafír üveggel, a gyári üveggel kapjátok meg az órát, akkor bizony az a probléma fennáll, hogy a kerámia lünetta széle magasabban van, mint a lapos zafír üveg, és bizony-bizony éles ez a kerámia lünetta. Tehát amikor így végig simítod a kezedet rajta, akkor érzed, hogy ez éles, és nem egy síkban van. Ezt nem tudom miért így oldotta meg a gyártó, de nekem ez annyira nem tetszett, tehát a gyári órán itt ez eléggé vág ez a belső él, itt a kerámia lünettám. Egyébként ezzel a domború zafír üveggel ez szinte majdnem egy síkba kerül, úgyhogy itt ez nagyon kellemesen végig simítható és nem bántja az ujjadat. Sajnos ezt nem lépték meg, illetve ami még szerintem egy negatívum ennél az óránál, hogy ha már küklopszot raktak gyárilag rá, ugye ami nagyít és jobban látszik a dátumablak körüli rész is jobban látszik, és sajnos szerintem a dátumablak körüli kivágás nem hozza azt a minőséget, amit az óra többi része hoz, úgyhogy ez egy nagyon sajnálatos dolog, illetve szerintem sokkal jobban nézett volna ki, ha csak sima dátumot és nem napdátumot kapunk. Nekem sokkal jobban tetszett volna, de valamiért a designerek így gondolták jónak. Szóval ezeket leszámítva ez egy nagyon-nagyon jó óra, és őszintén szólva az elődjéhez képest ugye történt egy áremelkedés, nyilván be kellett építeni az árba ezeket a prémium anyagokat, ugye a kerámiát és a zafírt, úgyhogy a 2000 forintos ár alatt helyezkedett el az előző teknős, ez már bőven 240 000 forint fölött van, pontosabban volt, mert úgy láttam, hogy most már nem lehet kapni. A Save the Ocean-ökre jellemző, hogy ugyan a darabszámuk nem limitált, viszont a forgalmazási időszakuk limitációval bír, tehát 1-1,5 évig szokták körülbelül ezeket gyártani, és utána újakat hoznak ki. Ilyenkor szokott följebb szökni az áruk, hogyha nagyon keresettek az adott modellek. Én azt mondanám, hogy ez a modell nagyon keresett lesz, fantasztikusan jól számlap, tényleg nem rikít, nem harsány, viszont van benne egy izgalmi faktor a ráják miatt. Szóval alapvetően nagyon-nagyon szépen sikerült, és én örülök ennek az órának, de a kérdés az, hogy ti mit gondoltok? Szerintetek a gyári néz ki jobban a gyári üveggel, vagy ez néz ki jobban ezzel a domború zafír üveggel, és ugye az acélcsattal, mert hogy alapvetően ugye sötétkék szilikon szíjat kaptak hozzá. Írjátok meg a kommentekben, nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!